és sok év után most kenyerét félti, úgy érzi nincs tovább. Mit tegyen, aki fiatal, túl van minden iskolán? Családot, otthont, jövőt tervezne, támasztmond hol talál. A magasból nézd le ránk, hagyd most a megváltó szent igét. Ki nehezen él és fél a holnaptól, annak a szó már nem elég, szívében oly nagy a keserűség. Nézd le ránk, hagyd most a szent